Köszönjük a Vinagóra Borgálán, ami egy közönségkóstoló, és Közép-Európa talán egyik legnagyobb boros rendezvénye, ahova a világ minden tájáról küldenek be borokat versenyeztetni, és így összesen több mint 550 bort lehet megkóstolni ezen a rendezvényen, illetve 550 bort hasonlítanak össze egymással. Ez a rendezvény minden évben június végén, június utolsó hétvégén van, jellemzően a Boscolo Hotelben, nekünk utalnak egy külön termében, és mind az 500 bort meg lehet kóstolni, illetve jelen pillanatban 549-et, hiszen ennyit küldtek be Európa szerte erre a borversenyre, és meg lehet nézni, hogy a bírák hogyan értékelték a különböző nedüket, mi kapott aranyérmet, mi kapott ezüstérmet, és melyek azok a borok, amikkel a boltok polcain a különböző plesnikkel fogunk találkozni. Amikor bejövünk a terembe, akkor bal oldalt találhatók a száraz fehérborok, mégpedig a borászat neve szerint ABC sorrendbe állítva. A terem közepén találhatók a rozéborok, hasonló metódus szerint kirakva, és a terem jobb oldalán pedig a száraz vörösborokat találjuk, szintén ABC sorrendben. A teremnek a végén pedig az édes borok kategóriája van, bal oldalt a bocitiszes fajták, illetve a bocitiszes édesborok, jobb oldalt pedig a késői születek és a jégborok, illetve hogyha jobb oldalt kimegyünk a teremből, akkor a félédes, illetve édesborokhoz jutunk, illetve ott lehet kipróbálni saját magunkat is, hiszen le tudunk ülni egy számítógép mellé, és bírák által használt szoftveren mi magunk is tudjuk kategorizálni a bort, és tudjuk értékelni azt, kinyomtatás után össze tudjuk hasonlítani, hogy eltaláltuk-e azt, amit a bírák is éreztek esetleg a borokban. Amikor a teremből a bal oldalon távozunk, akkor a pezsgős szekcióhoz jutunk, ahol a különböző versenyeztetett pezsgőket tudjuk megkóstolni. Mindenképpen javaslom nektek, hogy egyszer látogassatok el erre a rendezvényre, bár 6900 forint a belépőjegy elővételbe, a helyszínen pedig 7900 forint, úgyhogy nem mondanám semmiképpen sem moncsonak, viszont olyan borok kóstolását teszi lehetővé, amiket sok esetben még csak a boltok polcain sem találunk meg, mert annyira ritkák, vagy nem is versenyeztetik őket. Tehát továbbra is azt mondom, hogy ha tehetitek, akkor jövőre gyertek ki ti is, mert egy különleges élmény és egy különleges kóstoló, és hát az az igazság, hogy a végére azért lehet érezni a borokat is, hiszen hogyha 500 bort meg akarsz kóstolni, ha csak egy centet iszol mindegyikből, az is egy tetemes mennyiség. Egészségetek!